A bűncselekményekről biztosan mindenkinek van egy elképzelése, azonban a valóságban a bűncselekmény sok esetben mást is jelent, mint gondolnánk. A bűncselekmény az a szándékosan vagy gondatlanságból elkövetett cselekmény, amely veszélyes a társadalomra, és amelyre törvény büntetés kiszabását rendeli. Az előbbi meghatározásban felmerült a társadalomra veszélyesség is, amely pontosan az, aminek hangzik. Hiszen társadalomra veszélyes cselekmény az a tevékenység vagy mulasztás, amely mások személyét vagy jogait, illetve Magyarország alaptörvény szerinti társadalmi, gazdasági és állami rendjét sérti vagy veszélyezteti. Tehát bűncselekmény akár mulasztással, vagyis a tevékenység hiányával is megvalósulhat. Érdekesség, hogy az emberölés is megvalósulhat mulasztással. Például, ha egy szülő látja, hogy gyermeke a medencében fuldoklik, és nem menti ki. A bűncselekmény büntet vagy vétség. A büntet súlyosabb, mint a vétség. Büntet az a szándékosan elkövetett bűncselekmény, amelyre a büntető törvénykönyv 2 évi szabadságvesztésnél súlyosabb büntetés kiszabását rendeli. A 2 évi vagy ennél kevesebb szabadságvesztéssel büntetendő bűncselekmény vétség. Fontos tudni, hogy a gondatlan bűncselekmények mind vétségek. A büntet és a vétség elhatárolásának a szabadságvesztés végrehajtási fokozatai esetén van jelentősége. A szabadságvesztés végrehajtása történhet fogházban, börtönben és fegyházban is. A legenyhébb a fogház és a legsúlyosabb a fegyház. Fogházba azok kerülnek, akik vétséget követtek el és nem visszaesők. Börtönbe kerülnek, akik büntettet követtek el, vagy visszaesőként vétséget. Fegyházba kerülnek, akik 3 évi vagy ennél hosszabb szabadságvesztésüket töltik, vagy 2 évi vagy ennél hosszabb szabadságvesztésüket többszörös visszaesőként vagy bűnszervezetben elkövetett bűncselekmény miatt töltik. És most térjünk át arra, hogy mikor szándékos egy bűncselekmény. Elsőre egyértelműnek tűnhet, azonban kétféle szándékosság létezik. A törvény szerint szándékosan követi el a bűncselekményt, aki cselekményének következményeit kívánja, vagy a következményekbe belenyugszik. Ez alapján megkülönböztetjük az egyenes szándékot, ha a következményeket kívánja az elkövető, és az esetüleges szándékot, ha az elkövető csak belenyugszik a következményekbe, vagyis közömbös irántuk. Bár nem kívánja, de belenyugszik a fulladásos halál bekövetkezésének lehetőségébe az, aki az emberrablást úgy követi el, hogy a gyermeket lezárt bőröntbe helyezi. Ellenben biztosra veszi és kívánja a sértett halálát az, aki a sértettet közelről fejbe lövi. Büntetés kiszabása során az esetőleges szándék enyhítő körülmény lehet, viszont az egyenes szándék általában nem értékelhető súlyosító körülményként. A szándékosságot megalapozza, hogy ezekben az esetekben az elkövető tudatában van a tettei lehetséges következményeinek és az ahhoz vezető okozati összefüggésnek is. Ilyenkor legtöbbször az elkövető tisztában van a cselekménye veszélyességével is. A társadalomra veszélyesség tudata nem jelenti azt, hogy az elkövetőnek tudnia kellene, hogy magatartása bűncselekmény. Viszont jelentheti ezt is, vagy akár azt, hogy az elkövető felismeri, hogy cselekménye veszélyes, jogellenes, tiltott. Most, hogy tisztáztuk, mikor szándékos egy bűncselekmény elkövetése, térjünk át a gondatlanságra. Gondatlanságból követi el a bűncselekményt, aki előre látja cselekményének lehetséges következményeit, de könnyelműen bízik azok elmaradásában, vagy cselekménye lehetséges következményeit azért nem látja előre, mert a tőle elvárható figyelmet vagy körültekintést elmulasztja. A törvény tehát a gondatlanságnak is 2 fajtáját említi. A tudatos gondatlanságot, vagyis a luxúriát, és a hanyag gondatlanságot, vagyis a negligenciát. A tudatos gondatlanság esetén az elkövető tudja, milyen következmények várhatóak, és jobban szeretné, ha ezek a következmények nem állnának be. A hanyag gondatlanság esetén nem is látja a következményeket az elkövető saját hanyagságából eredően. Fontos megemlíteni, hogy a bizakodásnak 3 foka lehetséges: a megalapozott, a könnyelmű és az alaptalan bizakodás. Ha a bizakodás teljesen megalapozott, akkor az elkövető vétlen, hisz a következmények csak a véletlen folytán állnak elő. A bizakodás másik foka a könnyelműség, amely a tudatos gondatlanság körében jelenik meg. Ez azt jelenti, hogy az elkövető valamilyen konkrét körülményre alapozta a bizakodását, a bizakodás nem alaptalan, de reális esélye van a következmények elmaradásának és akár a bekövetkezésének is. A bizakodás alapjául szolgálhat az elkövető tapasztalata, rutinja, külső körülmény, a sértett valamilyen tulajdonsága vagy magatartása.
Ilyen lehet az orvos szakértelme, vagy akár a késdobáló több éves tapasztalata. A bizakodás harmadik foka akkor valósul meg, ha az elkövető bizakodása konkrét körülményekre nem alapozható, csak egy megalapozatlan óhaj. Ilyenkor akár már megállapítható lehet a következményekbe való belenyugvás, az eshetőleges szándék is. Vannak csak szándékosan elkövethető bűncselekmények, mint a lopás és rablás, amit ha gondatlanul követünk el, nem jön létre bűncselekmény. Erre példa, ha figyelmetlenségből nálunk marad egyik ismerősünk telefonja, ami nem minősül lopásnak. És vannak olyan bűncselekmények, amelyeket szándékosan és gondatlanul is el lehet követni. Erre példa az emberölés és a testi sértés. A szándékos és gondatlan elkövetés esetén eltérő súlyú büntetést lehet kiszabni. A szándékos és gondatlan elkövetésen kívül azonban létezik egy harmadik kategória, a vegyes bűnösség. Ez akkor áll elő, ha a bűncselekmény alaptényállását valaki szándékosan megvalósítja, de a minősítő eredménnyel kapcsolatban csak gondatlanul jár el. Életveszélyt okozó testi sértésnél az elkövető szándéka kiterjedhet a testi sértésre, de az életveszélyt csak gondatlanul okozza. Ez úgy is megvalósulhat, hogy mind a testi sértésre, mind az életveszélyre kiterjed az elkövető szándéka, de az nyilvánvalóan már szándékos elkövetés lesz. A limitált veszélyeztetési szándék is vegyes bűnösséget eredményez. Ez az életet, testi épséget veszélyeztető bűncselekmények esetén vizsgálandó. Erre például a foglalkozás körében elkövetett veszélyeztetés és a közúti veszélyeztetés. Az ilyen jellegű bűncselekményeknél meg kell különböztetni a sértő és a veszélyeztető szándékot. Ebben az esetben az elkövető szándéka az élet, testi épség veszélyeztetésén nem terjedhet túl, tehát ezek sérelmének lehetőségével az elkövető tisztában van, de magát a sérelmet se nem kívánja, és abba bele sem nyugszik, csak a veszélyeztetése terjed ki a szándéka. A veszélyeztetésen túllépő sértő szándék esetén már emberölést, testi sértést vagy ezek kísérletét kell megállapítani. A vegyes bűnösséget megalapozó bűncselekmények minősítés szempontjából gondatlan bűncselekmények, jogkövetkezmények szempontjából viszont szándékos bűncselekménynek minősülnek, tehát súlyosabb büntetés jár értük.